Good afternoon. Csak hogy talán nem kell. Jó napot kívánok. Bekapcsolom? Igen. Nem hangvezék. És mindenkit szeretettel köszöntök Auður Ava Ólafsdóttir az Igazság a fényről című könyvének bemutatóján. Itt van körünkben Veres Kata, a kötet fordítója, valamint Farkas Fanni, aki fel fog olvasni néhány részletet ebből a kötetből. A szerző nem ismeretlen a skandináv irodalom iránt érdeklődő magyar olvasók előtt, hiszen nem csak hogy jelent már meg kötete magyarul, de könyvbemutatón is vett részt. Ettől függetlenül ez a regény ez egy új fejezetet nyit az ő magyarországi fogadtatásában, és ma arról fogunk beszélgetni, hogy talán nem arról, hogy mi az igazság és mi a fény, de hogy a címben foglalt fogalmak ezek ebben a karcsú, de annál súlyosabb tartalmú kötetben miként jelennek meg. So the author, Auður Ava Ólafsdóttir, is not unknown to the Scandinavian interested Hungarian readership because she's not only had a former book translated into Hungarian, but also participated in a similar book launch, if I'm not mistaken, in the past. And this, of course, is a new chapter in her reception in Hungary. And my first question would concern some brief introduction about the two keywords in the title, truth and light. So without going too philosophical, but perhaps you can say a few words as an introduction. Yeah. Okay. Press it. Press it. Okay. Hi. So, yeah, last time I was here 6 years ago, and because there were so many people, I think I was talking about my book called what's the title in Kata in Hegel. Yeah. And there were so many people that told me that they thought it took place in the former Yugoslavia. So I took a train all by myself from Budapest and went to see. I'd never been there, to visit all the, and ended up in Italy. So it was, yeah. But yeah, the truth about light. Light is a kind of a keyword in the book, and the story came to me. The idea of the story came to me when the Icelandic people voted publicly for their favorite word in Icelandic, and it turned out to be midwife. Baba. Yeah. Baba. And because midwife in Icelandic we say mother of light, and at the beginning of the novel there is actually a list of this word in as many languages as I could find, including the Hungarian language. And I didn't find another mother of light, but I thought it was poetically logical that the two midwives in the story, the two main characters, were not only specialists in light in a dark world, but also in, as it turns out, in human nature. So it's also a book, it's trying to understand the meaning of light. That means hope, that means survival. I mean, I don't kill my characters like crime novelists do, because I think the question how to survive is much more interesting and much more difficult for a writer. How to survive, yeah. So you have to have hope, and hope can be of various kinds. But the two main characters are midwives, the mothers of light, and the older one is a kind of eccentric philosopher that I can make say things that I could never say as an author, as Auður Ava. Because, you know, an author is one
think is not the characters. Even if the reader sometimes thinks that a character says is our opinion. So I can make her she's comparing, actually in the book, she's comparing the human animal to other animals. And she doesn't believe in man. But the paradox is that she believes in children, the future of the world. And she believes in poets. She thinks children and poets are going to save the world. Not the first one to mention poets. Igen, 6 éve voltam itt egész pontosan a Hegek könyv bemutatója kapcsán, és ezt követően innen Jugoszlávián keresztül Olaszországba utaztam tovább olyan területekre, amelyek annak ellenére, hogy foglalkoztam velük az írásaimban, ismeretlenek voltak még előttem, különösen a korábbi Jugoszlávia területei. És amit erről a könyvről egy kiindulásképpen el lehet mondani, az, hogy a fény valóban egy kulcsfogalom ebben a kötetben, és az ötletet az adta a kerettörténethez, hogy nemrég az izlandiak a kedvenc szavukká a fényanyát, izlandiul a fényanyát, vagyis a bábának az izlandi megfelelőjét választották, ami szerintem egy roppant tartalmas, szimbolikus kifejezés, tehát az, aki életre segíti, a fénybe segíti a megszületendő gyermeket, és egyből megragadott ennek a költőisége. A könyv egyébként egy szólistával és szómagyarázattal kezdődik, amelyben megpróbáltam összegyűjteni a lehető legtöbb különböző nyelven a bábának a megfelelőit, a magyart is beleértve, de ha jól érzékelem, akkor egyik nyelv sem hozza azt a metaforát, amit az izlandi, tehát ez, hogy a fény anya, a fényre segítő anya. És ebből más dolgok is következnek. A fény az mindig a remény egy sötét világban, és ez a két főszereplő is, akik mind a ketten bábák, ők ezzel a fénnyel és ezzel a reménnyel foglalkoznak különböző szinteken. Az idősebbik, aki egy nagyon szkeptikus nőként jelenik meg, az emberi természettel egészen behatóan és filozófiai mélységekben foglalkozik, ahol a fény, mint a túlélés reménye jelenik meg. Én regényíróként nem ölöm meg a szereplőimet, ugye, hogy a detektív regényekben szokás. Szerintem sokkal érdekesebb azt megnézni, hogy tud az ember életben maradni, mint az, hogy milyen módokon lehet őket megölni. És ebben a túlélési keretben a fényanyaság, az életre segítés kulcsfontosságú értelemszerűen. Az idősebb bába, egy excentrikus filozófus, neki a szájába adhatok olyan dolgokat, amelyeket én szerzőként, Auður Avaként nem fogalmazhatnék meg különböző okokból értelemszerűen. Itt ugye fontos megjegyezni, hogy a regényíró nem azonos a szereplőivel, ha bár sokan tulajdonítanak neki olyan gondolatokat, amelyek esetleg egyik-másik regényében elhangoztak. De ez az idősebb bába, ő összehasonlítja az emberi állatot, az emberállatot a másfajta állatokkal, és nem nagyon hisz az emberben. De hisz a csecsemőkben, hisz a gyerekekben, és hisz a költőkben. És azt a tézist állapítja meg, hogy a gyerekek és a költők lehetnek azok, akik az emberi nemet megmentik, és reményt adhatnak neki. Említette, hogy ugye ez az idősebb bába, ő egy filozófusként is megjeleníthető, és ő neki van egy, könyvnek nem mondanánk, de egy kézirat halma. És ebben a kéziratban könyvként jelennek meg különböző gondolatok. Tehát a fiatalabbik, aki ugye őnek a nagy nénye, hogyha jól emlékszem, rokoni kapcsolatban ez az idősebb bába, ő kapja, vagy veszi magára azt a feladatot, hogy ezeket a kéziratokat egy kicsit elrendezze. Mondhatjuk azt, hogy ez a könyv, ez tulajdonképpen annak a kézirathalomnak, ami egy kitalált dolog, egy átszellemítéseként is felfogható. So the younger mother of light is the great niece of the older. A nevük is egyébként azonos, és ez egy ilyen szimbolikus közösséget is megteremt kettőjük között. Their names are also identical, which is conceptualized throughout. That this is a very deep connection between the two of them. And she takes it on herself, or she gets it as a task to order somewhat the manuscripts that she finds out of the blue of the great aunt. Could we say that this book
is a kind of transfiguration of that imagined manuscript which the younger midwife takes on to organize. Yeah. Yeah, absolutely. The younger midwife, the younger mother of light, she inherits her great aunt. And I actually found out that there are, for some reason, there are so many midwives in Iceland that didn't have any children. And not only in the old times, but also in modern times. So the younger one finds this Sikita banana box with 3 manuscripts and of her great aunt, and where she's trying to understand the light. With the name of one of the manuscripts is "The Truth About Light" as the title of the book in Hungarian. The other, there's another manuscript with the title "Animal Life," so about the human animal compared to other animals. And the main question is of the book is, how come the human animal that is born naked, helpless, with no fur, with no feathers, nothing to protect themselves, you know, it takes like 3 months for a baby to discover they have a hand. So when my grandson was 3 months old, I was looking at him and I said, "Now you must know you have a hand." So it was your grandson. Yeah, it was my grandson. Yeah. How come this, the most fragile of all animals on the planet, the human animal, how come this animal can also become so cruel? So that's a question, you know, in the book. And because, you know, in every book I try to find something new about human nature. Do you want to translate this first? You can go on. Yeah, he's a feel genius. I feel yeah. an arch there. So, like in Ör. Yeah. Like in my previous novel, it's about human suffering, and it's also about, have we the right to suffer if there are other people that suffer more than us? And I asked a question in this book whether, because I read somewhere that man was the only animal that cried, and then I read somewhere that man was the only animal that laughed. So the question in the book was, is man the only animal that laughs or the only animal that cries? And the answer was, if you can say there is an answer in a novel, that man is the only animal that does both. And in The Truth About Light, man is the only animal that writes poetry and tells stories. So so she's like the great aunt. She's trying to figure out. She's comparing man to other animals, and in every aspect, other animals are better than man. But she finds out, and that's where the hope lies in the book, that it's actually the weaknesses of man that are really a positive thing, because it seems that we have a brain that is like 5 times bigger than it should be compared to the size of our body, so we can find solutions to problems if we want to. Because we can't fly, we have invented aeroplanes, now we just have to invent some more ecological ways of traveling for someone living on an island like I do, you know, to be able to visit other countries, because every time I travel overseas I have to plant 700 birch trees, you know, to make up for my carbon footprint. So, and because we can't see in the dark like some animals can, we have invented electricity, etc., etc. So it's actually the weakness of this fragile human
beings we are, that can be a very strong and positive thing. Igen, mondhatjuk, hogy a fiatalabb fényanya mint egy megörökölte ezt a küldetést, ezt a feladatot, és ami nagyon érdekes, hogy a nagy-nagynénikéjének sincs gyereke, és amire rájöttem, meg ő is a regény folyamán ráébredt, hogy nagyon sok olyan bába van, aki nem vállal, vagy nem tud saját gyereket szülni, és valahogy mégiscsak az élettel a legintenzívebb és legközvetlenebb kapcsolatban van. Ezek a kéziratok, amikről itt szóval 3 banános dobozban kerülnek elő egy nem is különösebben elrejtett helyről, és a fény a vezérmotívumuk. Az egyik kéziratnak a címe az, ami a magyar kiadásnak is a címe lett, az igazság a fényről, egy másik az állati életet boncolgatja, és az emberi léttel hasonlítja össze ez az idősebb bába az állatokat. Az emberrel, aki védtelen, akinek nincsen szőre, aki 3 hónapig tart, hogy egyáltalán rájöjjön, hogy neki keze van. Amikor az unokám megszületett és 3 hónapos lett, akkor mondtam neki, hogy most már tudnod kéne, hogy neked van kezed, mert hogy valahogy nem akarta úgy használni. És a legtörékenyebb állat, de hogy lehet ez, amikor a legkegyetlenebb állat is a pusztításban sincsen párja? Hogyan lehet ez? Ezt vizsgálja ez a könyv is, meg az a kézirathalom is. És ha összehasonlítjuk a korábbi könyvemmel, a hegekkel, vagy más írásaimmal is, akkor valahol mindig az emberi természetről próbálok újabb és újabb dolgokat kideríteni. A hegekben az emberi szenvedés volt az egyik központi motívum, hogy van-e jogom szenvedni, ha a világon vannak mások, akik sokkal jobban szenvednek nálam. És ezzel párhuzamosan olvastam valahol, hogy az ember az egyetlen állat, amelyik sírni, illetve nevetni képes. Utána kellett járnom, hogy ez igaz, és részben igaz abból a szempontból, hogy az ember az egyetlen, aki tud mind a kettőt, tud sírni is és nevetni is, és emellett ezt kiegészíteni, hogy csak az ember mesél, és csak az ember ír költészetet. És ha bár minden területen az állatok jobbak, vagy vannak olyan elemeik, amelyekben lepipálják az embert, fizikum, bármi más túlélési ösztönökben, de mégis az embernek a gyöngesége az, ami egy pozitívummá válik. 5-ször akkor adjunk van, mint ami jogos lenne a testméretünkhöz képest, és ezt, ha jól használjuk, akkor megoldásokat tudunk vele találni. Hogyha rájövünk, hogy mi nem tudunk repülni, mint a madarak, akkor felfedezzük, vagy feltaláljuk a repülőgépet. Hogyha manapság nekem, aki szigeten lakom, bárhova akarok menni, repülőre kell szállni, és 700 nyírfát kell ültetnem, hogy az ökológiai lábnyomomat valamelyest eltöröljem, akkor ki kell találnunk olyan utazási módokat, amelyek szintén nem károsítják a környezetünket ennyire. Ugyanígy nem látunk a sötétben, feltaláljuk az elektromosságot, hogy lássunk, hogy tudjunk világítani. És így lesz a gyengeségünkből egy pozitív erőforrás, és ez az, amit a fény megjelenít, mint egy vezérmotívum a könyvben. Azt javasolnám, hogy itt olvassuk fel az első részletet, mert hogy ezek a gondolatok jelentős mértékben már felbukkannak itt is. I suggest that we read the first selection, because this is an actual situation. Ugye ez egy szüléslevezetésnek a kerete, és the guiding motives actually appear here to a certain extent. I've got the impression he's much better than me. No. You're absolutely wrong. Tehát először izlandiul meghallgatjuk az első részét, és utána magyarul az első fejezetet, ami egy szülés levezetésével kapcsolatos. Will you read the Icelandic first? And then it's the beginning. It starts with a birth scene. It's the beginning of the book. You know, a baby is born and is, you know, helpless, doesn't know who he is, who they are, or what this world is, or the mother, or anything. And you know, the first phrase is in order to be able to die, man has first to be born. So this is not pessimistic. It's just a fact, and it's a fact, and it's also because a novel is built by oppositions. If you want to write an ode to life, you have to write about death, and that's also why the father's family of the protagonist, the main characters, they are undertakers. They are taking care of the dead ones. They are taking care of the burial, the dead ones,
And on the mother sides, they are mothers of light, so they are welcoming a baby when they get born. So that's... Except the mother of the protagonist. Yeah. Who is this exception? Tehát az elején egy pessimista lehet a hangzás ennek a mondatnak, hogy ahhoz, hogy meghalljunk, először meg kell születnünk, de igazából ez nem pessimista, ez tárgyszerű. Tehát ez így van, hogy ha az ember oldalt akar írni az életről, akkor muszáj a halálról is szót ejteni, máshogy ez nem fog működni, és ez az ellentét, ez végighúzódik egyébként a regényen, hiszen a családnak a férfi tagjai a temetkezési vállalkozásban működnek, és a nő tagok azok, akik pedig fényanyák, és ezzel egyfajta érdekes egyensúly, illetve ellentét is megvalósul a keret történetben. Ég tek á móti barninu þegar það fæðist, lyfti því upp frá jörðu og sýni það heiminum. Til þess að geta dáið þarf maðurinn fyrst að fæðast. Það komið undir hádegi þegar loks rofar til í heimskautanóttinni og eldhnötturinn rúllar upp fyrir sjóndeildarhringinn eða rétt svo og bleik rák þrengir sér í gegnum rifu á gluggatjöldunum á fæðingarstofunni, varla breiðari en greiða í vasa og lendir á konunni sem liggur í rúminu og þjáist. Hún lyftir upp handleggnum, opnar lóan og grípur ljósið, lætur hann svo síga aftur. Én fogadom a gyermeket, amikor megszületik. Felemelem a földről és megmutatom a világnak. Ahhoz, hogy az ember meghalhasson, először meg kell születnie. Már majdnem dél van, amikor végre oszlani kezd a sarkköri éjszaka, és feltűnik, azaz épp hogy felsejlik a horizonton a tűzgolyó, és egy zsebfésűnél is alig szélesebb rózsaszín fény sugárhatol be a szülőszobába, a függönyrésen át. Megsimítja az ágyban vajúdó nő kézfejét, mire az tenyerébe zárja a fényt, majd visszaereszti öklét a lepedőre. Feszesen tudorodik a hasa, egy fél kivittetovát adott rá, tele maggal, mint amit éles késsel vágtak félbe, de helyenként szakadozik a körvonala, és a kép alatti betűk is egészen messzire kerültek egymástól. Mindörökké a tiéd. Szülés után majd a szőrös gyümölcs is visszaugrik a helyére. Maszkot teszek fel, és belebújok a köpenyembe. Eljött az idő, az ember életének legnehezebb percei, a születés. Előbújik a fej, és nem sokkal később már kezemben tartom a bértől és magzatmáztól csuszamlós apró testet. Kisfiú. Fogalma sincsen, hogy ki ő, ki helyezte bele ebbe a világba, sem arról, mi ez a világ. Az apa leteszi a mobilját, hogy elvágja a köldögzsinort, remegő kézzel szünteti meg az anyát és a gyermeket összekötő közvetlen kapcsolatot. Az anya oldalra fordított fejjel figyel. Lélegzik? Igen. Magamban még hozzáteszem, innentől kezdve napi 23 000-szer fog levegőt venni. A mérlegre teszem az üvöltő húscsomagot, mire az hadonászni kezd. Nincsenek már falak, határok, nem keríti el semmi sem a világot, az egész ismeretlen vidék, végtelen messzeség, feltérképezetlen terep, a kisfiú szabad esésben zuhan, majd megnyugszik, az arca ráncos, torza gondoktól. Az ablak előtti hőmérő -4 fokot mutat, miközben a világ legvédtelenebb állata a mérlegen fekszik. Meztelenül és tehetetlenül, nem védi se toll, se bunda, se pikkely, de még szőr sem. Csak néhány apró pia játszadozik a feje búbján, ahogy átszűrődik rajta a halványkék neonfény. Kinyitja a szemét életében először, és látja a fényt. Nem tudja, hogy megszületett. Erre én azt mondom, szia drága. As you could hear, it's my specialty to write in a language that no one understands, so that's why translators are so important for us. They rewrite our books in their language. Igen, a fordítót emeljük ki, aki nélkül ez a teljesen idegen nyelven megszülető szöveg nem jöhetett volna létre. They are also, we have a textual mother of light. Mert hogy ugye egy szöveg, egy irodalmi fényanya ül itt a könyvben, tehát aki elhozza ezen az idegen, teljesen vad nyelven azt a szöveget, ami nem létezett. Tehát ez ugye in Hungarian we've got an expression bábáskodni, so to play midwife is like when you're standing by, tehát bábáskodott ennek a szövegnek, és talán egy kicsit többet is. Majd erre még visszatérünk, mert elég sok érdekesség kapcsolódik ugye a nyelvi nehézségekhez.
we will come back to some linguistic difficulties, because of course it's very difficult to transplant, as it were, from one language to another. But I just wanted to add that they are so rare, people speaking Icelandic and translating from Icelandic, that we are Icelandic authors, we are often on a waiting list for years, because there's only one person translating from the language in each country. And igen, az, hogy nagyon ritka az, hogy valaki izlandit tudjon ilyen szinten beszélni, és hogy izlandiból fordítson, tehát sok nyelvre egy igazi várólista van, mert hogy egy adott nyelvi közegben csak egy izlandi fordító van, és neki egyenként kell ugye a szövegeken végigmenni, tehát van egy lista. In Hungary we've got a luckier situation, so there are several. You're a magyar az egy különleges közeg ilyen szempontból, hogy több várólista. We have several waiting lists, if you like. Viszont talán akkor megkérdezném, hogy így a fordítás során említettük a nehézségeket, a bábáskodást, hogy voltatok kapcsolatban egymással? So I'm asking Kata about whether she's had any connections to you, like reaching out for difficult passages or asking for advice. I think I will just speak English so that you understand as well. So not this time. I don't think we've been in touch because of this book, have we? She's so independent. Annyira független, ennél a könyvnél nem vettük fel a kapcsolatot. Yeah, but I really love getting emails, letters from my translators, and one of the best thing about being a writer is getting to know those incredible people that are my translators. I'm being very sincere. I have dedicated all my prizes to my translators, of course. They rewrite my books in their language. Igen, hozzá kell tennem, hogy ez esetben ez nem valósult meg, de nagyon szeretek levelet kapni a fordítóimtól, nagyon szeretem felvenni a kapcsolatot, érezni, látni, hogy kik azok, akik dolgoznak ezeken a szövegeken, és minden díjamat a fordítóimnak ajánlom, mert nélkülük nem tudna terjedni ezek a szövegek, nem tudnának eljutni ilyen széles körben emberekhez, úgyhogy csak is hálás lehetek ezért. Nem gondoltam ennyire gyorsan olvasni a második részletet, de mivel az egy elég érdekes fordítói problémát felvet, ezért mégiscsak azt javasolnám, hogy most menjünk át erre a részre. So I would like to read the second passage. Ez ugye az a kontextus, hogy már olvasgatja a fiatalabbik fényanyja az idősebbiknek a feljegyzéseit, és ezek részben idézetek, részben tovább gondolt ötletek és felismerések, amelyek itt megjelennek. És majd meglátjuk, hogy a fordítás az melyik részen is okoz problémát. So this is when the younger mother of light is reading and organizing the texts of the older one, and keeps thinking on and continuing these thoughts, and we will see a very interesting little translation problem there. I've got the impression that, you know, if you're interested into Icelandic, you have already learned like 30 other languages. I mean, they are usually translators are linguistic geniuses. So it's. Azt hiszem, van egy ilyen benyomásom, hogy amikor mire az izlandihoz eljut az ember, már 30 másik nyelven túl van, tehát hogy ritka az, hogy az első választás legyen, viszont ennek az a következő, hogy aki izlandiul tud, az igazi nyelvzseni. Í fyrstu dagbókarfærslu sinni gerir langamma mín grein fyrir því hvers vegna hún ákvað að verða ljósmóðir, eða nánar tiltekið að læra yfirsetu kvennafræði við yfirsetu kvennaskóla Íslands. Inntökuskilyrði voru óspillt siðferði, auk þess að vera fulllæs og skrifandi. Első naplóbejegyzésében a dédnagyanyám elmagyarázza, miért döntött úgy, hogy bába lesz. Vagyis, hogy miért iratkozott be az izlandi bábaiskolába, ahová az erkölcsi fethetetlenségen kívül az írás és olvasás tudás volt a felvételő előkövetelmény. Utazni szerettem volna, világot látni, írja gyöngybetűkkel, ezért eldöntöttem, hogy Reykjavikba megyek bábának tanulni. 3 hónapos volt a tanfolyam, közben táncórákat is vettem. A bábák, akikkel a nénikém 1970-től kezdve 4. évszázadon át interjúkat vett fel nyaranta,
többnyire a dédnagyanyám generációjába tartoztak. A 19. század végén, a 20. század elején születtek, és mind gyalogosan vagy lóháton jártak ki a szülőasszonyokhoz. A bábákon érezni, hogy látták a világot, mondja az egyik interjú alany a hivatásáról. A legtöbb beszámolóban előkerül a téli viharban szédelgés, amikor fiatal és erős fiút küldtek értük, aki viszont hamar feladta a küzdelmet, mert félt a sötétben, vagy teljesen kimerült, és a bába magára maradt a hófúvásban. De muszáj volt tovább mennie, ismerős köveket keresett a tájékozódáshoz, derékig gázolt a hóban, szakadékokon és híd nélküli folyókon kelt át, jégtáblák között, hágókból vagy lavinákból keveredett ki, épp hogy, és mire végre célba ért és lefejtette magáról a sok réteg sálat, a gyerek sokszor már megszületett, élve vagy halva, mert az idő nem követi az asszony szükségét. Sorra töltötte meg az oldalakat a mindent elnyelő sötét, a végtelen feketeség, amiben az ember az orráig sem lát. Kénytelen a kezével kitapogatni a világot, és akármerre fordul, óriási és meredek, függőleges sziklafalba ütközik. A bábák próbálják szavakba önteni, milyen volt, amikor a mellettük álló utitársukat sem látták, és az újbegyeikkel kellett tapogatózniuk. Nem tudták, mit rejt a sötét, vagy meddig tart, és mindenféle hang lengte be, nem csak a szél süvítése, hanem más is, amiről lehetőleg nem akarnak beszélni. A sötét történeteket rejt, a sötét fantáziát rejt, és a fekete, az fekete. Mindig is féltem a sötétben, mondja az egyik interjú alany. Aztán a pontos idézeteket helyenként a nénikém magyarázatai és következtetései szakítják meg, mint például: aki nem járta az országot télen gyalog, nem tudja, milyen az igazi sötét. Majd felteszi a kérdést: van egyáltalán fény ebben az országban, vagy ebben a világban? Az interjú alanyok olyan szavakat is használnak az időjárásra, amiket manapság már csak ritkán hallani, és helyenként meg kellett állítanom a felvételt, hogy visszatekerjek és újra meghallgassam, hogyan nevezték a legsűrűbb hóvihart vagy ködöt. A húgom annak idején Lundben tanult meteorológiát, úgyhogy átküldtem neki a listámat az időjárási kifejezésekről. Végül 8 féle köd és 26 féle havazás került fel rá. Ezek a listák, ez egy kérdés lett volna, ha Kata nem előz meg, és nem árulja el, hogy ez a 8 plusz 26 szó, ez az izlandi szövegben fel van sorolva. So, this was going to be one of my questions to Kata as a translator, that I was thinking that you are such a merciful author that you don't list these words, but then it turns out you did. Tehát én először azt gondoltam, milyen kegyes a szerző, hogy nem sorolja föl ezeket a szavakat, és így nem hozza a fordító teljesen kilátástalan helyzetbe, de felsorolta ezeket a szavakat, viszont ezzel lehetőséget adott arra, hogy a fordító egy sajátos megoldást alkalmazon. Átadom a szót, hogy a lista, hogy ez a huszárvágás. Yes, so I decided not to try and sweat all those notions out in Hungarian, which wouldn't really sound proper Hungarian, but instead I went for the shortcut and just said, yeah, 26 types of snow, 8 or 9 types of, what was it? Fog. But it could be interesting. I don't know how the other translators went about this problem in other languages. Did they try to make up those words? I think many of them just listed, they kept the Icelandic just so that people could see the Icelandic, but it's just an extract because we have actually like 100 concepts for snow, we have 100 concepts for fog, and like 200 concepts for wind, depending on where it comes from, if it's wet or on this third windiest place on Earth. And Iceland is always with the climate changes, getting more and more wind. And it's the passage you read is there is traveling in it, and actually I did some inquiries and I read diaries and autobiographies of Icelandic midwives, and actually the longing to see the world was something, because they were all farmers in the old times in Iceland. Iceland was a very poor country until like after the Second World War, you know, people traveling with horses or on foot. And
they wanted to see the world. And it's often said about writers being born on islands that they write about going away. And going away is always means to come back. You know, the aim of going away is to change, to become someone else, and be different when you return back. And actually in Iceland, you're not taken seriously, you're not given responsibilities if you haven't seen the world, if you haven't lived abroad, if you haven't traveled overseas. And I think, to my knowledge, Icelandic is the only language that uses the same word for being at home, heima, and the world, heimur. So it means that the world is our home, home is the world. And there is always in every book of mine this idea of traveling, going away. It doesn't have to be a long travel. It can be a travel from brain to heart. But traveling is like a Bildungsroman. Traveling is, you get to know yourself. You get different view of the world by traveling. Reading is traveling. Reading is the only way we have to have many lives. To get to know how other people think. We only have one life, but reading is having multiple lives. And reading is traveling and staying at home. So this idea of going away, traveling, is really important because it goes with, like in art. Yeah. Traveling is like a rebirth. It's like a renewal. And the hero in that novel is an archetype for Icelandic masculinity, someone that can fix everything except himself. A handyman. So the big question is, are we able to fix a broken world? There is this environmental or climate background in the story. I wrote it back home in Iceland during COVID, the isolation of COVID, and I had this time to reflect on human nature and what we are doing to the earth. And so, like you, obviously we are all witnessing these extreme weathers. Last time I was in Budapest, the spring was one day. I mean, it went from minus something to 30 degrees. So I was told that the tulipanar? Tulips. Tulips, the tulips, yeah, in English. They had just one day to live, actually. The spring lasted one day. The same in Iceland. Glaciers are melting and incredibly fast, and we are losing the biggest stock of fresh water on the planet. So weather comes into this book, traveling, yeah. I will translate this and you get some more time to think about the conclusion to this. Or not. Or just leave it hanging there. Igen, tehát nagyon sok, ez egy messze nem kimerítő ez a lista, a köd és a hó különböző megnevezéseiről és a viharról. 100 szó van a hó különböző fajtáira, 100 fogalom a ködre, 200 a szélre, attól függ, hogy honnan fúj, nedves vagy száraz, vagy nem tudom mi.
És ahhoz, hogy erről egy képet nyerjek, ahhoz sok önéletrajzot és naplót olvastam el valódi bábák részéről, akiknek az egyik motivációja ez volt, amit hallottunk is, hogy világot látni, utazni. Ekkoriban Izland társadalma egészen a második világháború végéig roppant szegénységben élt, parasztság volt a túlnyomó többségben, és mindennapi küzdelmet folytattak a puszta megélhetésért is. Gyalog, lóháton közlekedtek, és ennek megfelelően lehet, hogy minden szigeten született, de az izlandi írókra abszolút igaz, hogy addig, amíg nem láttak világot, addig nem lehetett őket komolyan venni, tehát addig nem volt semmilyen tekintélyük. De az elutazás az mindig együtt járt a visszatéréssel is, és talán az izlandi az egyetlen nyelv a világon, amelyben a heima, otthon, illetve a heiműr világ szó gyakorlatilag ugyanazzal a kifejezéssel van leírva, és ennek megfelelően az utazás az mindenre kiterjed, és beszélhetünk itt valóban fizikai földrajzi utazásról, de az agytól a szívig vezető út is egy utazás, az olvasás is egy utazás, egy ilyen regény óhatatlanul fejlődésregény lesz, az olvasó is egy útra kell, mert hogy csak ezáltal élhet át olyan életeket, amelyek kizárják azt az egy életet, ami a valóságos. Így gondolhatunk bele mások érzésvilágába, így ismerkedhetünk meg más emberek gondolatvilágával. És az utazás mindig egy újjászületést is jelent, mert aki visszatér, az már egy megváltozott valaki. Legyen bár szó valós vagy metaforikus utazásról. A hegeknek a hősnője, aki egy izlandi, a maszkulinitásnak az archetípusa, talán így lehetne leírni, ami egy egészen ellentmondásos dolog, de ebben benne van az, hogy mindent megjavítanak. Egy izlandi ezermester az mindent megjavít, és a kérdés az, hogy a világunkat, ami elromlott, meg lehet-e javítani. Képesek vagyunk rá? Valahol ezt boncolgatja ez a könyv is, aminek a fényanyaságon kívül nagyon fontos eleme a klímaváltozás, és amikor írtam, akkor a Covid miatti bezártság különösen erőteljesen hívta fel a figyelmemet arra, hogy mit művelünk a Földdel. Rengeteg időm volt reflektálni a szélsőséges időjárásra, akár most, akár legutóbbi budapesti látogatásonkkor, amikor azt tapasztaltam, arról tájékoztattak, hogy a tavasz egy nap volt itt Budapesten, a -fokokból +30 fokra ugrott egyetlen nap leforgás alatt, a tulipánoknak egy napja volt elvirágozni, és ez valami elképesztő drámai változás, amit Izlandon különösen erősen érzünk, hiszen ott már eleve egy extrém időjárás, a világ harmadik legerősebb szelei uralkodnak, és lehetne sorolni. Olvadnak a gleccsereink, az édesvizeinket veszély fenyegeti az egész Földön, és ez olyas valami, ami összefüggésbe hozható ezekkel a nagyon fontos és alapvető emberi életkérdésekkel is. Említett néhány ellentétet, és a fordítóhoz van még egy kérdésem ezzel kapcsolatban. A szerzőhöz az, hogy a sötétség és a fény ellentéte az egészen nyilvánvaló, amiről eddig külön nem ejtettünk szót. Nekem voltak asszociációim Joseph Conrad a Sötétség szívében című kisregényével. Egy bizonyos helyen felismerül ez a kifejezés, hogy a sötétség szívében lenni. Itt ebben az idézetben is láttuk, hogy van egyáltalán világosság ebben a sötét világban, ebben a sötét országban. És a fordítóhoz pedig az az utolsó kérdésem, hogy lehet azokat a beszélő neveket, mert tudjuk, hogy a Luz, nem tudom a pontos kiejtést, a fény megjelenik földrajzi utcanevekben, egyéb helyeken. Hogy lehet ezt átadni? So the double question. I had strong associations with Heart of Darkness by Joseph Conrad. I wonder, I sometimes almost felt that this is like a proper feminine response or rewriting, or a very positive, despite all the negative things you mentioned about darkness and all that and death, a very positive statement opposing that very masculine, very destructive travelogue. And to the translator, the speaking names, geographical terms, street names that have light in them or others. So how is it possible to get this across? So I don't think it's quite possible to transplant those meanings into Hungarian or into any other language just one-to-one. So you definitely have to write something about it if you don't want to have those things be lost in translation. So this is what I did. I wrote about it in the preface, or was it on the other side of the book? In the epilogue, yeah. So there were a couple of sentences about the meanings of the names, which I always do in your books because names seem to be that important.
and the meanings of the names. And may I add something else to the previous topic? Because you mentioned Heimur and Heima, that Icelandic might be the only language that has this these two words in common. So my theory is that I just came up with, that Hungarian might be the only language in the world that has világ and világosság, so world and light, coming from the same root, which might be of interest to you. Yeah, the most difficult thing seems to be get used to the light. No, I mean, there has to be hope, like I said before, but hope can be of various kinds in novels. And one part of the hope is that the role of a writer is kind of organizing the chaos that we call life and giving it a meaning. It's like you have to downsize what is too big to understand, to grasp, and to one character, to a situation, to a plot. And I read somewhere that there are like 70,000 thoughts that go through our head each day. That's a lot of chaos to organize. And so being a writer is like a cleaning lady, cleaning man, cleaning up the mess after a party, giving it a meaning. And can be a very satisfying thing. I mean, as a writer, as a human being, I can suffer and cry like we all can, because the world is not like it should be, like with the 64 wars going on. You know, were run by the weapon industry, all that, yeah. And but writing about it can give you happiness, because you're kind of, you take the reader by the hand, you give him, you create a security zone, and you walk the reader through the book. That's also where hope lies. And if that would be amazing if you could change the reader a bit, and the way they look at the world. I think that works as a beautiful final thought. Lefordítanám gyorsan, egyrészt a fordító, ezeket nem lehet lefordítani, de Auður könyveiben Kata el szokott helyezni ilyen magyarázat, nem tolakodó módon, nagyon fontos, hogy senki sincs arra kényszerítve, hogy ezt elolvassa, ez szerintem nagyon pozitív. Nobody's forced to read these translations of and explanations of speaking names. És ugyanakkor lehet, hogy az izlandiban ez a otthon és a világ kapcsolódik össze, de a magyarban pedig egészen egyedülálló, hogy a világ és a világosság kapcsolódik össze ugyanabban az etimomban. Ehhez pedig azt lehet még hozzáfűzni, és most már a szerző nevében, a remény az sokféleképpen megjelenhet egy regényben. Az író feladata az, hogy rendet rakjon az élet nevű káoszban. A szereplőket méretre kell vágni, a cselekményt méretre kell vágni. Ha abból indulunk ki, hogy egy nap egy embernek átlag 70 000 gondolat megy át az agyán, nem tudom, hogy ezt hogy számolták meg, de teljesen hihető, akkor nyilván az író egy takarító személyzethez hasonló, aki egy buli másnapján próbál rendet rakni ebben a káoszban. És íróként én szenvedhetek azért, mert jelenleg is 64 háború folyik párhuzamosan a világon, én sírhatok azért, mert látom, hogy mi folyik a környezetemben, de ha írok róla, akkor az ezt ellensúlyozó boldogsággal ruház föl. Kézen fogom az olvasót, elviszem egy védett zónába, ahol együtt végig sétálunk, és itt rejlik az a remény, hogy ha csak egy kicsit sikerül az olvasóban új gondolatokat elültetni, vagy megváltoztatni ilyen vagy olyan módon, akkor azt gondolom, hogy ennél nagyobb elégtételt nem tudok elképzelni. Ezen a ponton muszáj átadnunk a terepet a következő előadásnak. Szeretném még egyszer megköszönni a szerzőnek, elsősorban Auður Ava Ólafsdóttir-ral, fordítójának, Veres Katának és Farkas Fanninak, aki felvillantott egy kis részletet abból a líraiságból, ami ezt a könyvet jellemzi. További nagyon kellemes és építő fesztiválozást kívánok, és találkozunk legközelebb a Polár eseményén.
A könyv dedikálására P33-as standon kerül sor közvetlenül ezután az esemény után, úgyhogy ott várjuk Önöket. Thank you very much, and enjoy the rest of your stay here in Budapest, and we'll expect you back. Thank you all. Absolutely.